ma figyelsz, és szükséged van Jézusra. Csak annyit mondok neked, hogy ahol most vagy, állj fel azon a helyen, itt maradjatok ülve, de majd hozzá beszél a kamerán keresztül, aki figyelsz, és nézed azt, hogy amiről predikáltam. Picit nehezen indul. A Szent Szellem megmaradozta ezt a kenést, és jobban. Csak arra kérlek, hogy állj föl, és nyisd meg a szívedet, és hidd be Jézust az életedbe. Nagyon egyszerű, csak azt mondom, hogy mondd utána. Drága Úr Jézus, hiszem, hogy Isten fia vagy. Hiszem, hogy meghaltál az én bűneimért, és hiszem, hogy feltámadtál az én megázolásomért. Kérlek, Jézus, költöz a szívembe. Legyen az Uram, megváltom, és a gyógyítom. Köszönöm, Úr Jézus, hogy beköltöztél a szívembe, és a perctől kezdve kijelentem, Te vagy az én Uram, megváltom és gyógyítom. És Isten ereje érik meg téged ebben a világban. Amen. Ez volt mámra. Úgyhogy dicsőség Istenért.